Sziasztok! Akkor köszöntök mindenkit ismét. Ez egy rögtönző vlog lesz ismét. Ez megint ez ilyen körülmények együttjátszása miatt jött össze. Ugyanis véletlenül elfelejtem Akvinkumban leszállni a vonatról, és eljöttem Óbudára. És hogyha... Hát ilyen más lehetőség ugye nincsen, tehát hével akartam tovább menni, hogy itt elindultam a sidek mellett, visszasétáltam itt át mellettem. Lévő, vagy mögöttem lévő földúton, meg is mutatom. Ezen sétáltam vissza Akvinkum felé, és akkor így tényleg ezt a váltó, a régi váltókezelő ölházat így vettem észre. És ugye valószínűleg a vonal átépítése óta ezt már nem használják, és itt áll üresen. Ugye szerintem akkor menjünk be és nézzük meg, egy ilyen urbex-es vlog az úgyse volt mostanában. Úgyhogy szerintem akkor ebbe én belesek. Te nézd meg. Ja, egyébként ez volt a második ölhely, ott látjátok. Kint itt ezeket a váltókat, amik itt voltak, állítgatták innen. Még csak azóta viszont, mióta átépítették az állomást, szerintem akkor már kicsit jobban rámenni, mert visszasétálni már lusta vagyok, de szerintem abba az épületbe került a Bizber, és a váltókezelőben minden központ az ott van. Az ott egyébként ott a Malda, az az állomás épület, a régi állomás épület. És egyébként ott szemben van a hármas határhegyi tévétorony. Az emigráció, meg a régi előműnek a kéménye. Most hát, ha itt vagyok, akkor már úgyis az acavágányt is meg fogom nézni, amíg oda vezet az előműbe, de gyere. Szerintem akkor gyertek, nézzünk be ide. Szerintem nincs itt senki, de azért óvatos leszek. Hát igen, itt van. Ennyire lecsupaszították, vezetékek meg itt, szerintem villanyórák voltak. Ezek meg villanyvezetékek, úgy látom, igen, valószínűleg a kék a nulla, a többi, hát az tudom, a földelés meg a fázis, de nem piszkáljuk, mert igen, és szerintem valaki már beköltözött ide, de itt nincs itthon. És ez volt a Bizber, itt innen kezelték a váltókat. Hát ennyi maradt meg belőle. De szerintem itt ilyen Siemens-Halske-féle váltókezelők voltak, ahol ilyen emeltyűket kellett állítgatni, és most vonóvezetékes váltóállítás volt, de ezt ne vegyétek készpénznek, mert ezt én csak így gondolom, sose jártam itt előtte, és nem tudom, hogy milyen Bizber volt itt, amikor ez még üzemelt, de itt volt egyébként a váltó, de az biztos, hogy ez a váltókezelő tanulmány volt, meg itt az ölhely, tehát az itt dolgozó vasutas onnan az ablakból adott jelzéseket jelzőzászlóval, meg innen állítgatta a váltókat. Meg innen figyelte a forgalmat és tisztelgette a vonatnak. Hát... Itt nem tudom, hogy végebben mi volt. Hát és szerintem erre felesek fogok elmenni, mert ez is egy ilyen... Szerintem nem legális lakók vannak arra, hanem ide beköltöztek. Igen, tehát szerintem ez egy csöves tanya, úgyhogy oda. Egyébként nem szokott ilyenek mondani, hogyha... Általában, hogyha elmondom, hogy miért vagyok itt, és nem rájuk vagyok kíváncsiak, akkor nem szoktak vele problémát csinálni. Igazából a balhé nekik se hiányzik, mert nyilván illegálisan vannak itt, tehát nem szeretnének, de ők se rendőrségi ügyetnek semmit, ez általában azért. De azért jobb óvatosnak lenni. Ez csak így általános tanács, valaki útbexelni akar, hogy meg megijedni mindentől nem kell, de nagyon vakmerőnek sem szabad lenni. Hát azért az egészséges veszélyezet az azért legyen ott mindenkinek, aki ilyen helyeken mászkál. Na jó, hát szerintem akkor az ennyi volt. Most akarok nem nappal szemben lenni, hogy esetleg én is látszódjak, de igen, ott volt mögöttem a tanács, hát ezt így gyorsan megnéztük, a túl sok látnivaló nem volt benne, de hát ha már itt jártunk, akkor miért ne? És akkor szerintem még azt a... Ott van egy összekötő... Ott ágazik ki egyrészt a hével összekötő vágány, másrészt meg ami az előműbe megy. Tehát szerintem még akkor azt meg fogom nézni. De oda viszont, mivel ez egy üzemi terület és üzemelő vágány, azért még láthatósági mellényt előtte fölveszem, meg szétnézem. Ilyen, bár valószínűleg ott nem fog onnat jönni most, de azért mivel üzemelő vágány elvileg bármikor jöhet, ott óvatosan kell elmenni. Hát azért a biztonsági szabályokat betartva. Most szerintem a következő videóban erről is majd mondok egy-két szót, de
És akkor ez egy legyen elég ennyi. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!